és mindenkinek szervusztok, nem fogok többet köszönni Mácsolten, legalábbis most egy hirtelenjébe, mert nyomjuk a gémet, úgyhogy ez az WRD Shift, balklik, oké. Igen, Sándor, azt tudom, azt mondtad. Na, erre kíváncsi vagyok. Hát én is. Hogy ez mégis mi a fügyköröm. Kowloon Voled City 1999. 92-ben szerettem. Egy borús éjszakán Kowloon városában elindult a gyilkos faszopó! Ja. Micsoda? Ne is mondom, hogy ma hordták el a szigetes rendelésünket. Potom 695 kg kaja ment el. Steel Wolf. What? Mi? Faszopó. What? János, megmondom őszintén, hogy a bunkerra miért nem játszom, az gecipara. Hát az biztos. That's all. Én majd ha letöltöm, azt játszok én is vele. Amnézia is jó. Igen, Hanzo? Nem, fingom is, nem tudtam. De Resident Evil a legjobb. Én azt szeretem. Mi várja őt a falak között, bazd meg? És legalább jó volt? Fingom nincs, bazd meg. Jó? Megerünk az van, csurgó víz van. Ez az, legalább mindjárt megyünk behúgyozni. Valaki tényleg húgyoz. Csőbe jön a víz. Hallod? Te mennyit húgyozol? Hát figyelj, szerintem vesebajod van, vagy valami köszvény a pöcsödnek, nem tudom. Sziasztok, ezért Hanzo város lakói, mezgyén a falai között. Hello. Jó, nem baj. Teljesen jók vagyunk. Várj, ez kurvára dereng. De várjál már, ez nekem gecire dereng! Bazd meg! Vagy az a demója volt? Mert lehet? István, köszönöm szépen! Mert ez nagyon dereng. Vagy ez csak valami hasonló volt? Nem tudom. Ez most jelent meg egy hete. Nem! Az csak más volt. Az csak más volt, bazd meg, hallod? Mert kezdtem azt hinni, bazd meg, hogy az lesz, ami volt akkor, bazd meg, hallod? De nem. Jó, bazd. Oké. Épületből befele. Oké. Kurva jó, sötét van mindenhol. I rented a room in apartment on the 4th floor. Úristenem, a 4. És beállítom a minőségét. Emeleten van az épületünk, amit béreltünk, a lakományunk. Mi a fügykön faszon van, hallod-e? Look like a small backroom. Tényleg? Így, geci, milyen... Hallod, itt megy a Telekom kábel, bazza. Elvágja már teteket, geci. Jó, semmi nincs. Azt a Na. kurva eget, hallod? Itt megy a fos oda-vissza. Jó, semmi baj. Kurva nem. Az az emelet, ami kéne nekünk, csak mondom. Beállítom 480-ra. Ez a kamera mozgás azonnali migrén. Hát én nem azt mondanám, hogy migrén, én inkább azt mondom, hogy ilyen fejnehéz a karakterünk. Tehát ez a... Így megyünk mindenhova. Ha még egyszer Discordon valaki pötyög, úgy tökörrugom, hogy leszáll a heréje. Igen, tudom, Kozakvisz, vágom amúgy. Hello, Csaba. Jaj. Összesen 2 Discordnak van hangja. Az egyik a Pandora, a másik pedig az én Discordom. Szóval valaki az én Discordom van, csevegőben pötyög. Oké. Szia! Hello! Hello! Szia, pici! Too bad about the dog, they must be hungry. Oké, hát a kajás vagy? Hozz neki a kaját, bazd meg, ezen nem újjon. Hol a kajád? What's the smell?
Ó, de jó. Büdös. Nem baj az. Ez meg lezárva. Faszta, és a kutyának én hozok kaját benne. Nincsen konzerv? Halló, kutyó! Nem? Hát akkor ő nem akarja ezt, akkor elhassunk. Dögöljé meg. Ja, Istenkém. Még egy emelt kéne föl, nem? Mert csak harmadik volt. Ez lenne a mi lakásunk? Azt a kurva eregeci, kéne csináljunk áramszünetet. Na, ez a tipikus annak a példája, mint mikor bemész egy olyan épületbe, ahol kint vannak a villanyórák, mondjuk amúgy általában mindenhol kint vannak, és a tipikus szomszéd, mikor bejön, nem lehet valamit lekapcsolni. Azt hittem. És akkor lenyomja az áramot, kec. Nekem már volt ilyen. Hallgattam zenét, basszak kurva hangosan. Egyszer csak... Mondom, ez mi a fasz volt benne. Megnézem. Föl van nyomva a cucc, mondom, mi a szar van. Kinyitom az ajtót. 80 éves nyugger. Jó lenne, hogyha nem hallgatnád azt az internetes zenétet. Hát bazd meg, azt hittem hülyét kapok délután 2-kor, és nem volt hangos, csak szólok. Most mondod, hogy hangos. Csak szólok. Nagyon kemény volt. Tök aranyos volt, és megkérdeztem, hogy miért nem kapogott előtte. Erre annyi volt a válasza. Úgy sem hallod? Ja, ok. Kösz. Azóta lelakatoltam. De köcsög. István Patrick, köszönöm szépen a 400 forintot, papa. Nagyon szépen köszönöm. A gagyi horrorok még játszik is? Persze, hogy ne játszana, ne viccelj már. Köszönöm szépen Patrick a 400 forintot, köszönöm szépen. Oké, ez az én Hülye? Folyosó a folyosóba, bazd. Jó? Oké. Ez lenne az enyém? I left, I put the key in the store. It's outside by the entrance. Oké, akkor az a lényeg az annyi, hogy a kint van. I put the key in the store. Jó, tehát várjál, hogyha jól értek, akkor valami tárolóban van a kulcs, és ez a bejáraton kívül van. Hát ez fassa. Várjál már, itt kívül egy dobozba, vagy az épületen kívül. Mert az kurva jó helyre dugta. Hallod? Esküszöm, nem akarok köcsögnek tűnni. Írta volna meg inkább SMS-be, bazd meg, hogy ide a világágyasba bekúrtam a kulcsot, bazd meg, ott a jobb oldalán keresd a fénypöcöknél. Nem. Mit csinál? Az épületen kívülre a kő alá, bazd meg, egy dobozba. Ok. Ilyet szerintem mindenki csinálta. Hú, ez a kamera mozgás. Várjál. Hogy itt lenne? Itt lenne a... Ez lenne a... Nem? Hát nem. Nem. Akkor... Milyen store? Várjál, ez is egy bejárat, csak azért. Hogy ez a bejárat... Hello már! Sziasztok amúgy! Várjál. Itt lenne ezekbe? Csak nem. Nem. De most komolyan a főbejáratnál lent a picsába? Szia! De édes vagy! Hát... Mekkora füled van? Neked. Ez a kutyus az aranyos amúgy. Komolyan a lenti... Ez mi volt, bazd meg? Azt láttad? Az mi volt? Én nem láttam semmit. Azt láttátok? Én nem. Mondjátok azt, bazd meg, hogy láttátok. Hogy itt mint store. Hol a faszomban van a kulcs? Kulcs, kulcs, kulcs! Legyél kulcs! Add már ide a testedet. Hú, bazd meg. Most itt, várj, a játéknak mi számít amúgy store-nak? De az az box. Angolul. Mint helység store? Hogy ez egy store? Szerintem. Vagy ezek mint store?
Vagy ezek mint box store, vagy érted? Hol a faszomba van a kulcs? Jó, hogy van még egy emelet lejjebb. Rendben, Vivian, majd rákukkantok. Hogy van még egy emelet lejjebb, ja, azt nem is néztem. I believe I can fly. Outside. Outside, ja, az kint. Ja, bazd meg, hát... Én azt hittem, hogy úgy kint, hogy a szobába belépő ajtón kívül. Szóval itt van valahol a kulcs. Ennél jobban amúgy ki se rakadtak volna amúgy mindenkinek a lakáskulcsomat, vágod? Ott van. Nem? Nem. Hol a kulcs, bazd? Gyerekek, hol a... Hol van? Hello? Ja, hogy itt mint store, hogy bolt. He should be around here somewhere. Ah, valahogy itt van a kulcs. Hát ez kurva jó, azok egy emberre nem találkozok, senkivel nem találkozok. Kutyakaját felvettünk. Hello? Hello? Hála. Ott a kulcs! Ott a kulcs! Megvan! Van kutyakaja, van lakáskulcs. Mehet... Ez nem egy gyászkopósó volt amúgy. Ami így... Hallottatok ezt is? Oké. Aha, kidorrant az a szar. Ez miért lett zárva? Előbb még nyitva volt. Hello! Ez jó, mert lefelé akkor nem fog tudni menni a gáz miatt. Kicsöngetett? Szia, kutyú! Ha nem tudok feljebb menni. Szia, gyere, kapsz kaját. Jó étvágyat! Ez az! Ő meg fog engem védeni. Meg fog engem védeni! Ebben biztos vagyok. Biztos vagyok. Nyakig biztos vagyok benne, hallod? Jó étvágyat. Szia, Lolita. Az meg csiganyál. Az Fincsi. Hello, Lotti, török. Hello, Cynthia, szia, Viktor, szia, Dávid, üdv mindenkinek. Oké. Ilyen fényeket tudok csinálni is az ágyam Attileddel, de nem túl bizalomgerjesztő. Hello! Ha meg akarod kurni a lyukam, kurd meg jól! Nem akarom mondani, azt nem így kell. Jó erőszakosan. Várj, most nem innen jöttünk. Mert innen el van torlaszolva ez az ajtó. Ugye, innen jöhettünk volna fel, de ezért most valamilyen oknál fogva el van torlaszolva. Oké, az áram meg minden oké, még mindig nagyon helyes, nagyon helyes. Oké, nagyon helyes. Nyíj ki. És itt folyosó végén balra a mi házukunk van. Ismétlem, balra. Nem szembe, nem keresztbe, hanem balra. Kinyitottuk. Ezek a kurva hallom, hogy kurva szomszéd? Hogy megy a tam-tam? Azt a kurva! Gyerekek, ha ilyen lakásom lenne, ilyen, amiben ilyen fény van, ennyi fény, ilyen creepy a kinézete, öljetek meg!
Ez milyen jó, hazajöttem hangok, nem? Nice. Az jó, nem? Az jó, nem? Csak gondoltam szólok, hogy ez a lakás... Tehát jelenleg a játékban ez a lakásunk. Az jó, nem? Oké. Nem merjél bármit csinálni. Fürödjél le. Gyerekek, magas földszinti fosás. Ez hülye. Szinti fosás. És még a lámpa is pislákol. Gyerekek, ennél jobb a bérletet nem. Ja, és ez legalább 150 plusz rezsi, csak szólok. Per szoba. Jó, és még a víz is beázik. Na, mi bajotok van? Hallod? Ingyen víz! Ingyen víz! Hát Laci, pont annak a masinának ingyen víz, bazd meg! Úristen, oké, I guess this in the landlord... landlady's room. Oké. Aha, ezt nem tudjuk arrébb tolni. Dehogy nem. Áfi, gyere ki a szekrényből. Gyere ki a szekrényből. Oké, lepakoltunk az ágyra. Még mindig nem tudjuk ezt arrébb tenni. Beköltöztünk, gyerekek. Na, ez a mi szobánk. Ez a mi szobánk. 700 plusz rezsiér. A vízfolyásos, a reped fazék, reped mindenhol, minden szomszédnak, minden szarját hallod. Oké. De legalább van szekrényed, van egy pár zacskó szemeted, a szomszédnak szárad a ruhája. Oké. Oké. Na. A szomszéd szarik ránk. Legalább a hűtőben van valami finom. I can't wait for hot cup of tea. Nekünk kell egy forró tea. Azt a kurva eget, gyerekek, bazd meg. Az igazi kendermag. Azt a kurva eget. Mi ez a kiből baszott a szájba kurt? Fúj, bazeg, érzem a szagokat, vágod? Jó, akkor forraljuk a vizet. Aha. Jó, ha már forró teát kell csinálni, hol van valahol a tea levél? Senki sem erre, semmi sem erre? Akkor csak víz. Vagy az lenne ott mellett a tea? Boska, köszönöm szépen a tier 3-at. Alipapper Mizu, milyen napod volt? Puci pá! Igazából kb. Nemrég értem haza. Köszönöm szépen, papa. Szia, amúgy hellóka. Szia, Vájk. Még egyszer, Boska, köszönöm szépen a tier 3-as csatornatagságot. Köszönöm szépen. Hú, de geci sötét a game, hallod? Oké, I think it's time to go to my room. Oké. Bejöttem a szobámba. És az ajtó nyitva van. De creepy. Ja, várj, nem. Hello! Ki a faszom járkált a szobámban? Megittem a teámat. So, I'm scared. I want to go home. The old woman's gonna crazy. I haven't even been able to go outside for a long time. Jó, tehát jó régóta nem tudtam kijutni. Régóta nem tudtam kijutni, és aki a szembeházban lévő old lady, az kurva hülye. Oké. What a load of crap, but it's one to check it. Opa, bazza, nem tudtam még olvasni, minek kéne lecsekkolni. De bazza, csótányok vannak az ágyam alatt, ne szopassál már, bazza, hogy ilyen helyen kell aludnom. Bazd meg! Robi! Nagyon szépen köszönöm a tier 1-et, üdvözletlen papi, végre horror, erre vártam. Köszönöm szépen, srácok, a támogatásotokat, köszönöm szépen mindenkinek, keresztbe nyalom a tokáját. Mit kellett megnéznem? Pont lemaradtam róla, nincsen valami izé, nincs. Nincs valami brightness, nincs. Kurva jó. Jó, ezeket nem tudom megnézni. Ezt bezárni. Geci, a szomszéd ruhái, bazd meg, itt száradnak. Ezzel mindig nem vagyok előrébb. Várjál, ennek a cetlinek a hátoldala nem tudom megnézni. De az, hogy így mozog bazd meg minden körülöttem, míg én nézem ezt a forst, az közkategória.
Na mindegy. Jó, nem tudom mit kell megnéznem, pont lemaradtam a szövegről, kurva jó, tényleg. De az, hogy csótányos a padlóm, az normális, bazd meg, kurvára nem. Hello! Csótányírtó. Aha. Le van lakatolva a bejárat, gec, most vettem észre. Az nem jó. Gec, ez a magas földszinti foslás, bazd meg, az nem... Ez kösz. Looks like a landlady has already came home. Nem bírtam még olvasni, bazd meg. Aha. Hello! Landlady! Balcony is closed. Okay. Hát van egy erkély is. De jó, bazd meg. Ez tényleg egy olyan lakás, amit érdemes kibérelni 2 millióért. Per négyzetméter. Nyisd ki ezt a kurva ajtót! De látjátok ezeket a kibaszott csótányokat amúgy a földön, vagy csak én veszem észre? Komolyan kérdezem, látjátok?